Nem lesz baj? Sziszike, vigyázzon egyszer, nagymama lesz. Albert úr, maga kis csacsi. Rina van a plú. Rien ne va plus. Azt mondta a pokor úr. Ó, estét kívánok, király úr. Gyűlik az istenágyom meg, ezt az egyet éltem, hogy ezt meg. Hol voltam, hogy vagy hol voltam, gyűlik az istenágyom meg. Szervusz kérem. Jó estét, pokor úr. Sokkal, de sokkal szerintem csókolom a plú. Hát, mi is rá? Én kis? Jó, Ferenc, fizetni. De még nem volt semmi kérem. És akkor nem lehet fizetni? 5 korona 20. Fiatal úr, 5 perc is ránk iszik a golyó. Rina van a plú! Na, ez az a varázsgolyó, amit ma öntöttem. Uraim, előttem az üzemény! Megarapítjuk! Megarapítjuk! Most nevessen a polgármesteri! Hát körbe legeli a főteret, ha ezt meg tudja, mondom neki zsiga, megcsináljuk a pártot! A szemembe neve, értitek? A szemembe, és azt mondja, csak bohócot csinálnak maga a folyában. Bohócot! Majd a párton neves, drága zsigát! Pálinkát! Körte pálinkát, bokorunk, de most körtékel! Nem tudok pálinkával szolgálni, kérem. Hogy nincs pálinka, bokorunk? Csokolom, Sziszike! Jó est! Egy nap még volt pálinka! Hozzunk magunkat! Hozzunk, de akkor én hozok kávét, és Isten az anyám! Én mindig hozok magammal! Ez perlázik! Hagyd már abban! És égbe kiáltó! Ez a maga kávéháza, ide se jövök többet, hogy biztos! Elnézést kérek, de a tegnap este céllövöl, de volt, és ha főhetek, meg az orkom az összes pálinkát miatt adok széltő. De van kérem, odövi! Adja! Tiszta körte pálinka, de azért mégiscsak odövi! Akkor hozzon abból! Egyszer a vigyunk pálinkot, nem? De erről is az úr is még tehet! Az! Addig ígyük meg ezt! Helyes! Kine száradjon csírájában az új pár. Én a pillanat! Fel az úr, hogy meg! Fel az úr, hogy meg! Ugye? Lobokor úr! Megalapítottuk az új pár. Meg? Nem akar belé? Hogy akarnék? Már ott nem vagyunk bátrányos, már ott nem vagyunk járos, mi? Egészen udat úr. Most mondta, hogy be akarnék. Hát akarni akarok, de nem lépek be. Kávés, politika, nem térnek meg egy asztal. Hát ide van bőve szépen mindenki, de azért a pártot természetesen pártolom. Felté vagy, nem kapja meg a temetkezési monopóliumot, mert akkor velünk van. Ha pedig megkapja, akkor velünk. Hát ugyanazt mondom, Zsipkovics úr, hogy kielégítik a polgárság jogos igényeit, vagy igen? Hát nem! Én szívvel kell velük szembeszállni, mint a sarkán. Nos, uraim! Megalapítjuk. Radikális haladó? Ez jó, Péter! Kimondani is. Ha nincs benne, hogy városi én... Mátyás! Kiszállok! Pezsgő! De nem türelemmel viselt hozta a szenvedés után. A vállalkozókra is gondol. Nemzeti, független, radikális haladó... Köszönöm. Demokrata! Hosszú! Nem hosszú! Nem rövid, már elnézést. Mihez képest, Béla párt? Na, pontosan. Éljen a párt! Le az úr is mit kell! Éljen a párt! Éljen a párt! Isten! Jó estét, szervusztok! Á, jó estét! Kezét csókolom, Isten hozott állat! Magunk is igyekeztünk! Elnézést kérek, ez asztalos úr asztala. Teát, Kálmán, ebbe ugorj bele, borzasztó. Mi lesz a reggeli lapban, Kálmán? Vezércik, János bátyám. Szabad! Azt mondja valaki. Ne! Barbák korsának képét lehetnek nevezni, hogy valamiért háromszoros árat fizet ki az adófizetők pénzéből. A pofátlanságnak van határa. Pofátlanságnak is van határa. Bocsáss! Te aztán, Kálmás! Ettől falnak meg! Ő vagyok! Ne, Tuska! Borzasztó? Köszönöm, jöhet! Itt vagyok!
Tehát mindig számíthat, Mertuska. Minden férfi hat. Szorítsátok, Kám! Szorítsátok a labancaikat! Káma! Megalapodtunk! Hála Istennek, hát mióta rágod a fületeket? Bokorú? Én csak kívülről vagyok benne, de azért... Köszönöm szépen. Nem tűrjük tovább tűrni, ahogy velük a polgárságot bánják. Helyes Béla bátyám! Béla! Kálmán, mi legyen a neve? A Béla miért nem jó? Valami bajod van a neveddel, kérlek? Nagyon vicces, Kálmán. Hát mit iszol? A párt neve mi legyen? A városi demokrata párt. Tessék a városi demokrata párt. Ennek kell, hogy legyen, hogy független. Vagy legalább nem szem. Minimum négy. A négy az a minimum. Radikális haladok, Kálmán, jó kimondani. De ne, ha nincs benne egy városi kiszállat. Kálmán, érted? Gyerekek! Radikális haladó nemzeti független városi demokrata néppárt. Nem hosszú? De igen, hosszú Béla bátyám, de ez úgy hosszú, hogy nem rövid. Jó, akkor kedre összeütöm az alapító okiratot. Kedd megfelel. Jó a kedd, de jó a hétfő. Én is a hétfő mellett vagyok, ha nem tészek. De miért nem szerda? Hát hova ez a rohanat? Nem vagyunk mi lóverseny! Jó, de a szerda, akkor már inkább csütörtök. Szerdán nekem tenisz van. Elnézést, tenisz! Kihagyhatom, de akkor te ütöd a bekendelet! Ugyehogy nem! A tenisz nem játék! Jó, akkor legyen a kedve csütörtök. Péntektől neki megyünk az egyháznak. Miért a papokat tetszik Bátori doktor úr? Jó vevők, és fizetnek. Írni azt írsz, amit akarsz, Kálmán, de a papokat hagyd már ki. Nem árt nekik a légy sem. És a polgármester úrral is csak a szőre mentünk, Kálmán. Tudod, hogy jobb a békesség? Értsd már meg, Kálmán, hogy igazad van. De minek ezt is várcam lesz leírni? Mit akartok, mit írjak? Verseket? Jó, ez nem, hát szoktál verset írni, Kálmán. Mondd el nekik a rózsamit. Peredi Jenő párt. Jó kimondani. Nem zsidó. Már elnézést, Bokor úr. A zsidó szót a Jobbik értelmében gondoltam elérni. Jó, ha az ember tudja. Hagyod békén azt a bokrot, Béla bátyám. Te! Béla bátyám! Bocsánat, már az is majd, ha megkérdezi az ember. Régi Gyánódi család. Még volna olyan régi? A Peredék a régi temetőben nyugszanak. Az édes anyaföld. A kis Jenőkére nem maradt semmiért. Alig tudta elvégezni egyetemet. Te tényleg nem emlékszel a Jenőre? Jaj, hát nem emlékezhetek, én minden zsidóra járok. De én valami asszony is, nem? Milyen asszony? Na, Kálmán, na, de úgy asszony, hogy nő. Harapó fogóból kell téged kihúzni. Pirul, Isten az atyám. A Kálmán ma kétszer borot válkozott. Nézzétek a fülét! Jön a kis Rakowski. Hoppá, hoppá! Béla bátyám, nem vagy te fáradt? Nem. Találkozott vele a Kálmán. A gyámügy miatt. 17-szer. Meg a levelet, és a vers a rózsamindus. Hoppá, hoppá, gratulálhatunk! A kis Rakowski. Mi is a neve? Rakowski, János, most mondtam. Te, hogy János! Péter! Ne, de hogy Péter, Kálmán, a Judit. Nem, ne hiszem. A Rakowskék az új temetőben nyugszanak, az édesanyaföldre. Az ő fogatukat csapta el a Raplódi gyors 79-ben. Amikor nem ment le a sorokból, mert kilopott belőle valaki. Egy 35-ös anyja. Azaz! Na, az meg a más.
Tudod, mit csinálnék én az ilyen anyalopókkal? Rákötözném a sinekre, és oda-vissza járatnám rajta 3-24-et. De lassan! Kell anya! Kell anya! A kislány beteg volt per pillanat. Így aztán otthon maradt per pillanat. Hát így aztán megvan per pillanat. Zárdában nevelték valahol. Zárdában volt eddig. Azért te szétvettől a zsidótól. Bécsó, hogy így bevállal egy zsűldőlánynak. Lehet, hogy te is bevállalnád, Béla bátyám. Én? Nem vettem én meszed. Nagyon szép kislány volt. Most már valószínű, szép nagy kislány. Szép lánykám? Szép. Honnan tudja? Nézd meg, Kálmán. Mit Kálmán ma kétszer borot változott? Akkor bevállalom a Kálmán a szép. Hozzátok a húgot, csinálod ezt a Berkussát is. Bevállalom, mint a ekkor. Kálmán, Kálmán! Szeretem a szép nőket már, ez is volt. Vicces, Kálmán. Béla bátyám, te az ügyvéd úr vadász területére lévettél. Te a ronda nőket szereted, Kálmán? A Zsúrlú utca hétben lakunk egy bemutassalak, szép ronda. Mikor fogsz felnőni, Kálmán? Na, kezdi már! 3 utcalapba hús! 4! Nincs egy ellenlábátok hazafelé! Hol van ilyenkor a rendőrség? Az étvány, az összes utcalámpát, ablakokon lőve. Az üvegek imába foglalják a nevét. Kifizetik, kérem, mindenki jól jár. Bokor úr, maga múltkor megengedte, hogy a biliárd asztalokat átvitessék a griffre, csak azért, mert a kisgyereknek ott volt kedve biliárdozni. Ügyvedj úr, kérem, amikor a főherceg úr átüzent a biliárd asztalért, állatos üzent. Összeadtam, szoroztam, mindenki jól jár. Kifizetik. Kifizeti, fölmehet a lányodhoz! Hát, és mindenki jól jár. Ja. Jó estét, uraim! Jó estét! Jó estét! Kisasszony? Mit iszunk, bokoron? Bodövi? Utána. Hirtelen a zöld vertel éli. Szóda nélkül? Szóda nélkül. Helyes! De hidegen, bokorúri! És utána? Meglesztek az urak elégedve egy 82-es oportóval. Érzem a bizalom kisugárzását. Rektőr kisasszony? Minek köszönhetjük a ritka szerencsét? Minek? Az urak személyesen felügyelik, hogy az izgálva polgárok nem bontják-e a rendet, míg a nagy herceg úrnak békésen méltóztatik lövöldöznie az utcát. Ügyvéd úr! Szellemes! Köszönöm. Hol késik a Merkellini? Jön! A pofátlanságnak is van határ. Na, madarat tolláról, és hát embert is a tolláról. Na, Isten Isten, egész. Ebből a gyerekből még lesz valaki. Képviselő. Gondolja, Zsivkovics, hogy listára menni, Zsigmond? Bár te tudod. Asztalos a listára. Milyen lista, Zsiga? Ott fog neked ülni a közgyűlésben, Zsiga. Mert megalapítottuk az új pártot. Itt és most. Új pártot? Ne mosolyog, Zsiga! Elnézést, mi kapitány úr. Kezdj el szépen csomagolni. Radikális, haladó, nemzeti, független, városi, demokrata, néppárt. Városi! Értem, Bokor úr. Íme a zöld belteli. Hallom, rulettasztal költözött a másodikra. Reszket a bokor. Csak a kis gyermekeim szórakoztatására. Nagyon szereti az egész család az ilyen játék. Mert én szeretem a pártokat. Több szem, többet lát. Ha már így szóba jött, nincs valakinek kedve egy rossz tarokhoz? Hát nincs, főispán úr, nincs. Elnézést, Péter. Köszönjük. Béla bátyám! Most mi a baj? Már kártyázni sem lehet. Egy porti az nem ártott meg. Szeretek törökközni. Akkor miért nem tanulsz meg, Béla? Mert tanulni nem szeretek. De így is jobb vagyok nála, Zsiga. És szebb is. Kikever a főkapitány úr, vagy sokkal inkább én. Kilomás herceg! Kilomás herceg! Kilomás herceg! Én nem megyek! Én sem! Megölhet!
De ki nem megyek, csak a holtestem rád! Ha maradunk, ez egyértelmű! Hát menjünk! Nekem mindegy! Bátyám, János! Bátyám! Ne legyetek, ugye? János! János! Bátyám! János! Bátyám! Béla bátyám! Menjenek ki! Menjenek bárhova, menjenek gyorsan! Ura! Nincs itt senki! Látod, mennyit? A nép szava Isten szava. Ne hívjon engem, mennyit! Jó van, mennyit! Szabítünk! Na gyere, essünk át rajta! Sipkovics, hogy ne csinálja! El a fejem! Hogy nem álltad felfogni, mennyit, hogy nem vagy itt? Mennyit! Találkoztak, kellett, nincs sem valami előtt! Ura! Mennyit! Hé! Ugye Főispán úr, polgármester úr, tartsanak velünk! Nem, pont menni akartunk, későre jár. Érezzék magukat, fiúk! Mária! Hányszor mondtam? Mit szólna édes anyád? A mama pont mondta, hogy jöjjek ide, papa. Papa, meg tudnak védeni az urak? Főkapitány úr! Tisztelettel kérlek, Mária kisasszony, hadd töltse velünk a ma estét. Illendő időben haza kísérjük a kisasszonyt. Méltóságos uram, Mária haza szeretne jönni. Maradok, papa. Bízom a méltóságos úr jó indulatában. Várunk, Mária. Fiam, ahogy az írás mondja, a kislány a pad alatt is megnyűl. Igyekszem nem elfelejteni atyát. Jöjj szakát! Készülj, Mária! Ne vedd a szívedre, János! Jössz, Zsigmond! Szakértők! Én is voltam fiatal fiú. Az is azt, hogy ebből mi lesz? Jaj már! Én momentán fejbe lőném magam. De hogy így ideszel annyira az idő? Anyám! Gondolj a parkra! Inkább anyámra! Semmébe kellett volna mondani!
párkára fülünk. Úgy emlékszem, hogy a művésznő tesz néhány tehetségétől elvárható tánclépés. Csak bátra művésznő, drága, nem látja senki. Valami ilyesmi lehet. Yeah!
Ha indítszát is megcsináltam volna. Pedig neki is csak fél oktávja van. Urat, úgy emlékszem, hogy a művésznő most lőni akar. De most én neke. Majd jön a kép neked. Sírás, ez a végem állni. Most lőni! Gratulálok! Művésznő drága! Művésznőt is egy csinálkodnak külön művésznő! Hajd meg értesen csinálni! Művésznő! Ne így kell vettem, ne nem mondjuk! Meséld el a művészetet, hogy mi a szent. Egy szép asszony vagy egy szép ló? Ez is jó. Egy szép asszony. Ha nagyon szép, akkor már majdnem olyan szép, mint egy szép ló. Na, vagyunk. Hol vagyunk mi a Szaharában? Mi leszek a poharak? Szakértők, mi a szöntoka? Karcsi, gyere csak ide! Gyere, átfrid az asztalra! Aztán meséld el a nagyhercegnek a zsófot! Na gyerünk, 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 gyerünk! Mint amikor én mulat. Ott tenni, ne! Pesgő! Felség! Volt nekem egy feleségem, a Zsófi! Kilaktunk bele az erdő háton egy ilyen szép kis tárgyal. Hát milyen volt az a Zsófi? Hát miért volt a cigány? Lehetségesen tetszett ráérezni a vitéz úrnak. Cigány volt! De nem akármilyen cigány. Olyan szép volt, kérem a Zsófi ebben egy körök vinyek. Na, azt mondja nekem egy cigány, mert összereztük, pedig ő nem tudta a saját nótáját. Na te büdös cigány, jár a pofád, rág az ideg, mi? Most kúrja ilyen feleséget az erdő kerülő. Hajítom a cimbalmot, szaladok haza, adjó csupa. Házom az ablakon a konyhába. Be a szobába! Halló, Károly, hová a rohanás? Mi volt a körülbelül? Konyhába fogom a nagy kést, mondok, jó lesz valamire. Be a szobába. Aztán szomorú cementeri bac mindenit. Hát ott munkálkodik az ágyba a Zsófi meg az erdőkerülő. Még ott is látom magam előtt. Ugrik az erdőkerülő. Neki az ajtónak, szakítja ki tokostól, szalad elfeles, öltözködik, de mint aki nagyon fázik. Jó, elszaladkálni, elszaladkálni. Leszek én. Ott fekszik a Zsófi munkja. Karcsi, Karcsi, Zsófi, ennyi volt. Belágott kis anyakába! Kapkodott a Zsófi a kezébe. Annyi a vér, hogy csak vér. Én meg csak forgattam neki a kés, de megszúrtam is, hogy kiabáltik a Zsófi. Károly, azt mondd meg nekünk, hogy hogy szurkáltad? Ahogy a varrógép szokott, így nyugodj! Megmosakodok a kultán, illendően mondok, Bajj! Megyek a rendőrségre, mondok, tekintetes fogalmaz úr, megöltem a Zsófit! Mindig végzitek! Kétszer dobtak ki, mire elhitték. Harmasnak temettük a Zsófit. Most lesz nekem valami a szép feleség. Föloldoztam. Ráadásul fölmentettek. Indokolt fölindulás forma. Hadd meg úr! Mondjuk a bárányosat is. Ne. Bárányosat, nem ilyenkor is fognak. Károly! A bárányosat a hadnagyunkat fognak. Ha mondja, mondja, mondja. Gyönyörű szép vitéz úr! Eltakadok innen cigán! 40 ingerült homoki bárány szerepet a tökében! Nem az Károly! Jól van! Ember vagy te gyilkos! Károly! Gyere ide! Jó is! Jó! Mi van a kezem? Nem, más kezem! Ne, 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 ne,
mi a ti feleségeteket? Játszatok már, anyátok, cigány kurva úr is, mikor én játszok? Vörösbor! Múltkor, amikor a Hessenbáron pénzavarban került, adott neki kölcsön 100 koronát. Ez itt nem megy felség, ez itt nem megy! Vessük még! Jó van, jó van! Sandu! Igen, felség. Neked lehet adni egy ezt? Nem muszáj, felség. De lehet, ha muszáj. Az öröm felség. Ott vagy én az ezresen? Semmiért. Menjél csak pénzecske! Uram! Tényleg egy ezrest adott neki? Zsófira! Zsófira! Uram, én úgy emlékszem, hogy a festőt most a művésznő cipőjéből ha igen. Jaj, maga cég! A művésznő ma este ebben szenvedte végig azt, amit mi is végig szenvedtünk. A ne bánts virágot, ekkora hittel! Igen, és már az előadás alatt felmerült bennem, hogy majd a művésznő cipőjéből szándékozom óhajtani. Jaj, maga dekadens! Minden kérdés! Sajnos nem tehetem. A művész cipője félre van taposva. Nincs is félre taposva. Most miért mondja? Ez nem szép. Félre van taposva. Uraj! A művésznőre. A művésznőre? A félre, hát félre, a művésznőre. Nem, hogy már ne nyerte, másnak is kell az a cipő. Félre van taposva. De hol van félre taposva? Hol? Az enyém nincs félre taposva. Mari, maradjon már csöndbe egy kicsit. Egy kis félre taposás még nem bűn. Az enyém is félre van egy kicsit. Jó. Akkor a művésznő most táncolni fog neki. Okay.
Ez is meg volt, még sincs éjfél. Nem hallom a zenét. Vigyes! Mi van? Szakértő. Utálom! Sándor, te akkor! Ha tudnád, hogy hogy utálom őket, én annyira vágyom rájuk, és aztán rögtön megutálom őket, de azt mondod nekem, Sándor, hogy miért utálom meg őket rögtön? Ők! Utána minden férfi utálja őket. Az ember legyen hálás minden nőnek, aki egyszer odaadta. Hálás! 35 éves korig használni kell a nőket, egészségügyi célban. Aztán ne! Szüljek! István! Ha neked a lovait örökös ellenének, ne senősülni soha! Adná azért! Ugorj rájuk, István! Ugorj rá. Az lesz! Férfiak, én is hogy utálom őket, de én közben is, ha lefordulnak, hány tudnék. Nem is utálom, Sándor, hanem unom! Unom! Haja! Mari, fingott itt valaki? Fiam, halázatosnak kell lenni. A legszívesebben én is sorokba vágnám a kejjét meg az ostját, hogy pokolba az egésszel, de alázatosnak kell lenni. És hinni kell benne. Arról legalábbis alázatosnak kell lenni.
kiküldök titeket is. Homlokhoz a műszert, felség és cépár. Ki vagyok én? Ki vagyok én? Aki megmondja, megölöm. Na jó. Ennyi volt itt, úgyhogy megyünk oda, gyerünk, indulunk. Aki bújt. Vá, miért nem nyújt? Én nem megyek. Akkor maga itt marad. Na jó, megyek. Hajtáknak! Magyar huszárok! Lőjük le a griffet, a griff tetejéről! Griffet, mindenki él. Igen. Még én is bemenem. Mit csinálsz? Hány reggel itt? Csak 8. 16 az a 12. Matematika? Na. Őt akarítottál? Na. Igen. Lehet úgy, csukunk, zárunk, fájrunk. Zárva van a kávéház! Zárva van a kávéház! Sajnáljuk, Pimpin úr, nézd ebbe holra! Nehogy már bokorunk, bezártunk! Pofát befogod! Tessenek parancsolni, bezárjuk! Kezén csókolom! Csókolom, kisasszony! Kívánok! Jenő! Talán emlékszel? Bokor úr! Istenem, hogy megöregedett? És azért még mindig pokor. És atyám leányom. Rakoszki út. Én ismerem a kisasszonyt. Még ilyen kis leány volt. Most meg már kezi csókom. Bokor ura, barátai mindnának valamit, ugye Judit, nem? Igen, Kálmán nem. Akkor a hölgyeknek fegylikör. Az urak vörösborra vágynak, ide Merló, oda pedig Medina! Sziszike! Istenem, hogy van? Csak tessék!
Igen. Hogy megváltozott itt minden, ugye, Judi? Nem emlékszem, Jenő. Nem? Mire? De. Minden. Igen, igen, itt nálunk minden. De nem minden, ugye, Jenő? Tessenek fogyasztani. Bokor úr velünk tart. Megtisztel. Részünkről a megtisztelés. Hát akkor... Te hozzá. Judi? És te hozzad? Jenő? Te hozzá, Jenő. Így igaz. Isten. Kisasszony. Én ismertem az édesapját. De az édesanyját is. Igazán, bokor úr. Hát, ha mondom. És sokan ismerik még őket? Sokan, Juditka, szerintem mondjuk rengetegen. Igen, igen. Itt nálunk, Jenő, őket. Mindenki. Felejthetetlen szörnyű nap volt. Itt vitték őket föl a meredek cigánysoron. Elől ment a négy szomoruló a fejükbe boklétával, maga meg mögöttük totyogott a kis fekete Zsorzsát ruhácskájába, szép fehér cérnazokni lakcipő, aztán elkanyarodtak balra a Petőfi utcán, most Petőfi Sándor utca, koszorús költők, és úgy be az új temetőbe. Mindenki szerette őket. Egytől egyig mindenki. Itt nálunk, Jenő. De hogy így? Hogy egy sorompóból a legjobbak mennek legjobb. Egy ilyen anya... Bokor úr, kérem! Ne tartsa föl magát, ha... Ah, már rég bezártam, nem érdekel. Jól van, Judit. Igyon egy kis pálinkát. Nem, kérek. Engedjenek, kérem, én orvos vagyok. Ez gyógyszer. Hogy van, Jenő? Természetesen. Judi, tudja, hogy én azóta... És ugyanúgy? A Kálmáma kétszer borotválkozott. Berta. Kálmá. Judit. Kálmán. Bokor úr. Petőfi Sándor. Kálmán, én 16 évet töltöttem zárdában. Én még nem tudom, milyen kint, hogy milyenek az emberek. Bár úgy tűnik ugyanolyanok, mint Ben. Nem, teljesen. Maga is zárdában volt? Én? Soha. Dehogy voltál, most miért mondod? Tudják, én azt hiszem, az egész világot láttam odaben. Persze lehet, hogy buta vagyok. Lehet, Judit, lehet. Mindannyian buták vagyunk. Gyerjek! Judit... Kálmán, ne rohanj tokostul a házba! Még meg se érkeztünk! Pláne, hogy mások is vannak itt, ugye? Természetesen. Jenő, miért nem szól hozzám egész este egy szót sem? Nem. Észre se vettem. Hát erről beszélek, hogy észre se vett. Azért egy-két szót szólhatott volna. Bocsánat, kisasszony. Berta, Jenő, Berta, próbálja meg. Berta? Nem te, Kálmán! Berta. Elnézést, hogy így magára reflektálok, doktor. Tudja, mennyi az a két év? Tudja, mennyi álmatlan éjszaka? Meg hagyjál békén Kálmán nappal! Tessék. Jöjjön. És aki a múlt csíráira tapos, az a jelen rózsaágyában táncol. Fizetni! Tökél magáért! Berta! Jenő! Kálmán! Judit! Kálmán! Visszajövök! Táska! Mondtam! Soron. Gyűrű. Maga most biztosan gondol valamire. Nem, nem, Jenő. Szoktam, de most nem. De igen, igen, nem mondja, hogy nem. Gondol valamire, és igaza is van. A Berta nagyon kedves lány. Legalábbis a Kálmán húga. Ő, vagyis én, mert
Nem mondhatom nyugodt szívvel azt, hogy mi, vagy azt, hogy ők. De én nem ítélhetem meg magát, nem szólhatok bele. Nincs jogom. Igen, igen, Judit, köszönöm, hogyha valakinek, akkor magának joga van megítélni engem. Na, szóval a Berta meg én, látja, megint nem tudtam azt mondani, hogy mi. Szóval ő meg én két éve, úgy szólván szinte alig nem is láttuk egymást. Két év az nagy idő, Judit. Két év, Judit, nagyon hosszú idő. Ajaj, két év. Azóta egy ma született bárány ma már két éves. Birka, Judit, birka. Két év. Tudja, ez alatt... San Franciscót egy egészen egyszerű földrengés a por színével tette egyenlővé. 500 ember élet egyetlen pillanat alatt. Pavlov a róla elnevezett kutyájától Nobel-díjat kapott. Igen, a reflexek. Nem feltétlen reflexekről van szó. Az ember igájába hajtotta a levegőt. Meghalt Csehov, és én megláttam magát. De nem csak magát. Jenő, én nem kértem magyarázatot. Ön egy szabad ember. Ugye, Judit, ön is észrevette. Szóval a Berta, illetve én meg ő, bocsánat, ő meg én, hát, tűz és víz. De maga meg én, szóval mi, mint tűz és tűz. Vagy jég és jég. Mint két tojás. Nézze, Jenő, én szeretem a tojást. Ugye, Judit, én is szeretem magát. Jézus! Jön a herceg! Jön a herceg! Kérem a két hatos! Pedig! Hoznak valami madarat is! Kisasszony, legyenek a kezdesek! Menjenek el! Nagyon szépen kérem, menjenek el! Nem tudom, hogy elmondani. Jön a nagy herceg! Na, menjenek el! Nagyon szépen kérem! Nem tudom elmagyarázni, jöjjön! Menjenek át itt a szállodára! Hol a kulcs? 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 Oh!
valamit? Mari! A Griff magát nézi. Én nem, de ott nem. Sovány zsidó denevér vagy, igen? Nyert le! Felség, nem fogunk vitatkozni egy sovány zsidó denevérrel. De! Legyen de. Ez egy bokorú. A denevér is csak Isten madárkája. Felség. Zsidónak zsidó vagyok. De nem vagyok denevér. Hát innen lehetről kísértetiesen. Felség! Fiam, a harag tanácsadó. Sovány zsidó denevér vagy, igen? Nyerd már le! Nem! Szóval hazudok? Nem. Akkor... Sovány zsidó denevér vagy, igen? Legyeled! Tetve zsidó denevér mindenit! Ne felség, nem! Bocsánat, felség. A munka! Ilyenkor is csak a munka. De Lajos, ez ki? És asszony, az édesapja már nagyon türelmetlenül várja. Most miért nem mondod meg? Legyen eszetek, Sándor, a főkapitány úr lánya. Te is gyárolja. Tessék a kisasszonyt azonnal haza kísérni. Parancs, ez lesz. Dehogy parancs, kérés. Ne kérj nekem még egyszer ide jönnöm. Értettelek, Vandibár. Csokolom a kezét, drágom kiskészít. Rendre. Folytassák, felség, folytassák. Kérem, adjál már nekem egy üveg domperinyó. Ezenes úr. Ez úr. Ezenes úr, kérem. Mi? Tovább zsidó, de nem érnek nevezet. Bokor, bokor. Maga mindig keresi a bajt, bokor.
Nem lesz magának jó vége, bokor. Lányom, így már kezdte pezsgőt az a nyavaját gróttal, mindig elvágom a kezdre. Cuki van rá, Bandi! Vigyázz! Nem kellett volna legyenem érezni, bokor. Pihe! Ki ez a sárga? Kutya úristen, így! Nagyon köszönöm önnek. Majdnem ostóvaságot csináltam. Majdnem összemocskoltam a kardomat egy zsidóval. Fizetek. Nem kell köszönni. Fizetünk! Nem kell! Megijedtél, mi botod? Belehaltál volna, ha azt mondod, hogy zsidó, de ne vér van! Mi? Sándor, ugye még szerint nem óhajtjuk ismerkedni azzal a hölgyel? Biztos meg lesz rá megfelelő alkalom. Nem, Sándor, úgy emlékszem, hogy most óhajtok vele megismerkedni. Inni! Fizetek! 6-80! Vagy meghalunk. Abban is van szépség. Szépség. Vigyázz, nincs egy golyó! Rárogtam a gyűjtőn az egészen! Mit megy? Mit megy? Az én életemben rejátszott! Igazabban nem életed! A kurva anyját, felség! Egy rossz konyak, felség. Tudom, felség. Ugyanezt érzem, fiam, de alázatosnak kell lenni, és hinni kell! Sándor, kérlek! Elnézést, uram, egy pillanatra, ha a megegyedi bemutatkozik. Turzsó Sándor! Doktor Peredi Jenő. Bocsánat, jól értettem, azt mondta Peredi? Uraim, itt áll előttünk egy élő Peredi. Peredi? Én meg már kezdtem aggódni. Na most, hogy végre megnyugodtál, mehetünk, ne, ugye? Nem, addig van az édesidegem. Ő felsége, személyesen szeretne kocintani veled, hogy megköszönje. Felség, engedje meg, hogy bemutassa a felségednek dr. Peredi Jenőt. És bemutatom felségednek... Rakowski Judit, a gyámleányom. Nagyon örülök, nagy bőtkor is ugyanezt éreztem, csak más. Felségetek bízásából megköszöntem Peredi úrnak a gyors és energikus közbelépését. Így van, a közbelépés az gyors volt és energikus. Semmiség, az urak is ezt tették volna, hogyha itt van. Igen. Na valamit közöltem be, a szívessége csak akkor lesz teljes, hogyha barátkodok. Leül közénk és kocint velünk. Így van, üljön a közénk és aztán barátilag kocint. Magad beszél! Ja, nem, köszönöm, felség, de nekünk most mennünk kell. Judit, Jenő, tényleg meg akar sérteni. Ide hallgatom. Holnap reggel egy kicsit tovább húzod azt a izét a bolondát. A lóbőr! Uram, engedjétek meg, hogy bemutassam nektek dr. Peredi Jenőt. Én! Tudja, hogy magát bibliai névvel ajándékozta meg az úr? Remélem, forgatja a Bibliát néve móba. Igen, atyám, 16 éve töltöttem szálltában. Én is voltam 3 éve. Gyere, hol? A szálltában. Hol? Akkor mi hárman egy nyelvet beszélünk! Csics! Ígyük meg együtt ezt a pezsgőt, jó? Köszönöm, hogy már az előtt a Pálinka! Milyen igaz a kisasszony, bokor úr, Pálinka! Pálinka! Hely, jó, Judit! Azt mondta, gyógyszer. Kis mennyiségben. Kis mennyiségben gyógyszer, nagy mennyiségben orvosság. Ezt kap ki, Jenő, most figyelj! Szerros Jenő! Szerros Jenő! Pista! Te jó vívó vagy, Jenő, ugye? Minden a reflexiókra áll, hogy bukintette, gyors vagy, Jenő! Mint a művá! Lovaid vannak? Te nem értél volna, hogy a bunyi. Ki? Majd én. Látod, Pezsgő? Tartom. Pezsik? Te leszel a felség, éveszek a Jenő. Kisasszony? De kell a kisasszonyát. Megkérhetném a művésznőt, előadná nekünk bokor urat. Bármikor. Most? Majd én leszek, Judit! Mit mondott, kisasszony? Nem mondtam semmit. Dehogy is nem, azt mondtam, ilyen. Jenek, most ugye nem bánt meg téged, hogy én kicsit éreszek a Jenőt? Egyáltalán nem bánt meg, mivel az urak úgy
is eljátszanak bennünket, mi itt a továbbiakban örülünk, hogy nem a kikérem, hogy szembe kell nézni a saját nagyságot. De hogyha én leszek a jenő, akkor lehetném mondjuk te most a bunyi. Öregszel, bunyi! Nagy gyerekek, játszanak, játszanak! Na, akkor kéne a paraván! Én leszek paraván! Adjál! Játszom velük, játszom velük! Na jó, hasonlítom. Bokor úr drága! Hova állok, mit mondom? Tese! Ne nézzem így! Nem kicsuk vele! Bravo! Jaj, nehogy Isten, te! Na, bokor úr, milyen denevér? Nem bajom, denevér! Jó, de milyennel? Sovány! Zsidó! Betmest! Smuci! Sonyi! Sohel! Büdös! Kövér! Te, sovány, smucig, sóher, kövér, büdös, zsíros, zsidó, de nem érte! Ugye, hogy nem értél ide, Bunyi? Nem vagyok ezzel, mert ketté hasítom itt nekem. Minden már megold? Nem igaz ez, fiam, igaz ez? Ezt mondtél, Bunyi? Bogtál, Bunyi! És? Kuklahat semmi? Ne. Bunyival nem. Művészőnyörgő. Nincs az az Isten. Hogy lányom, hogy? Uraim, hát itt van nekünk az esti specialistája, Jenő. De hogyha én nem értem oda, akkor én sem fogod. Hát nem is odaért. 5 láda. 10. 15. Kiszálltam. 20. Tartott. Ezt húzd le, Jenő, aztán kapd el a figyelmét. Újabb szereplő. Zó se lehet. Művésző, kérem. Köszönöm, Jenő. De hogyha... Én leszek a Bunyi, vagy ő meg a Jenő? Fakosság. Vigyázzon rám! Nem úgy, mint ez a buta Bunyi. Te kedves táska! Mi van itt már? Végre ellenfél. Az úr kiválasztott téged a fürgeségre. Elnézést, művésznő, de hát ezt még a maga kedvéért sem. Jenő! Ugyan már, Jenő! Olyan nincs, a fogadás az fogadás, akkor várni kell! Hallod, Jenő, én vágom. Huszáda az huszádas! Köszönöm, Jenő. Maga lelkén fogok elszáradni. Művész, én, mint Judit, azért vagy. Bocsásson meg nekem, művésznő. A maga bűnök vigyek. Ne nézzen így. Nem voltam benne. Dehogy is nem. De tetves. Zsidó, Jenő! Te rendezzél már faszét a fejét! De nem érte! Jenő! Ez így nem ér semmit sem! Le kell itt paravádot, rá kellett volna dőlnöm a bokorbűvészt! A lélek nyílt, a test erős! Természetesen művésznő, drága! A mi művésznő, Jenő? De hát ketté láttam. Jenő! Mi ketten csodákra leszünk képesek. Bocsánat, művésznő, azt hiszem még nem volt szerencsém. Doktor Feredi Jenő. Doktor Feredi Jenő. Művésznő, elnézést, de hát ez a gyűrű, ami ott az asztalon. Szóval nekem azt hiszem, hogy ehhez a gyűrűhöz közöm van. Igen? Köszönöm. Annyira örülök, hogy megismerkedtünk. Megismerkedtünk? Miért nem? Én is nagyon örülök. Ugye, amikor megláttam magát, én rögtön tudtam, hogy magával meg kell ismerkedni. Csak nézd oda, azt nem tudom, hogy miért tetszik nekem ennyire. Hát már mint baba. Mert hogy tetszik. Ötény és faim! Lángoló huszár szerelem. Milyen szép! Tudom már. Tudom, hogy miért tetszik nekem annyira. Azért, mert maga szép. Bizony, maga szép. Édesanyja ilyen szép.
őket magam előtt. Hány éves fog akkor, amikor a sorokból nem a sorokból, nem akkor volat kettő szeretnek éves. Nem így érzettem, amikor mind a kettőn ott meg. Másfél? Üdít, hát nem is emlékezhet rá. Ugye, hogy fáj, itt látom őket előttek, hogy nem is emlékszem rájuk? Azt sem tudom, kit látok magam előtt. Gyere! Gyere! Ne olvasd már, gyere! Azt meg ott mi műtettük? Jó, nagyon szép, ízléses. Magát nézi, ám Jenő! Tetszik, Jenő? Tetszik a Jenő. Urak, a Jenőnek tetszik! Hát akkor engedd meg, kedves Jenő, hogy azt hiszem mindannyiunk nevében beszélek, amikor fogad tőlünk nagyon sok szeretettel, életmentő lélek jelenléted emléke helyett ezen apró jószágot. Éljen Jenő! Éljen! Éljen a művésznő! Éljenek a művészetek! Olvasd már, Jenő, van a papír! Nem ilyen. Judit maga a legokosabb lány, akivel én életemben beszéltem. Jézus az Úr. Köszönöm. Felséged a legokosabb nagy herceg, akivel életemben beszéltem. Nem, uraim, köszönöm, nem, de nekem most mennünk, mennünk kell. Orvos vagy, Jenő, miért kell azt a szemembe titkolni? Az orvos is ember, úgy titkol. Köszönöm kérdését, Jenő. Hát persze, szabad. Ördög ilyen táncolsz, Jenő. És erre az elég. És férfinak és nőnek teremtette őket. Igen. Várja. Nézzek. Én utálom a nőket. Jaj, jaj. Most te tényleg ne értse. Tényleg utálom. De csak ugye azért, mert nekem végre találok kéne valakit, akiről át, akiről legalábbis tudom, vagy hogy nem érzem. Csak magamért, csak engem szeretem! Miért akarja tudni? Miért? Hát miért? Csak mert nem lehet megtudni. Á, Istenem, maga mindig mindenre azt mondja, hogy nem, igen? Nem, de lehetett. Most is azt mondta. Én sosem akarnám megtudni. Elég az, hogy szeretnek. Már ha. Vasárnap mindenkit elvárom Jónásra mise előtt. Tudom ám, hogy ki volt itt. Tudom ám, hogy hallottátok. Köblinger! Nem mondjuk el senkinek, jó? És nekem? Elvileg a cimbalom! A cimbalom? Ember, a cimbalom! Menjen innen, jó? Menjen innen! Hát adja meg vissza a magába! Istenem! Hogy jön? Istenem! Van neked ezt? Ne haragudjon már rám, Lajos!
a Rákóczi túrós. Sárga, sárga jó, aknál beszélni. Kettőt lépek és lehány. Rám se nézel. Ne bátsom már, Mari.
hanem mert nagyon csúnyán berúgtam. Tudod miért? Hát azért még ittam. Tudod, hogy mi? Te most haragszol. Büdös vagy, Lajos. Átnézek, még a kék medvébe jön valaki? Van ott még ilyenkor élet? Mert te olyan mahalkos vagy. Maga nem fog lehányni, ugye? Kérek egy tojáslikőr. Oh, volt tojáslikőr. Tegezzél már. Voltál tojáslikőr? Gips, gips! Pokor úr, ez itt van volt. Akkor csúr be. Listo.